Nagyon köszönöm a meghívást erre a szép és hát nagyon sikanmos pályát jelentő fenntarthatósági esteken. De hát a közvetlen cím, amelyre én most kapcsolódni szeretnék, az az Egyél jobbat. Úgy tudom, ezt az alcímet adták a mai beszélgetésnek. Hát, hogy ehessünk jobbat, és ennek valamilyen szempontját is, hátterét is megvilágítani tudjak, meg kell ragadni azt a lehetőséget, hogy milyen módon befolyásolják a környezeti, a élelmiszer minőségi és az egészségi összefüggésben a egyél jobbat lehetőséget. Mik befolyásolják? 3 nagy területet kellene összefoglalni, erre nincs idő ebbe a rövid 20 percben, de mégis a bevezetésben meg kell említenem. Mindenképpen a élelmiszerek alapanyagait jelentő termékeknek, terményeknek, növényi, állati és mikrobális termékeknek a megtermelése az első legfontosabb kör. A második az élelmiszerek feldolgozása, tárolása, mozgatása, szállítása, és a harmadik óriási jelentőségű a kereskedelme mindennek. Hát ebből a leszűkítve hihetetlen nagy területekből most csak az alapvető termények és termékek mezőgazdasági vonatkozásaira tudunk részemről kitérni. Ezeknek a legfontosabb összefüggéseit és szempontjait kísérlem meg megvilágítani. Feltétlenül fontos ebben a megvilágításban ez az összefüggésrendszer. Én azt tekintem fontos és meghatározó területnek, hogy valami a környezetünkben folyamatosan úgy megváltozott, amely döntően befolyásolja az élelmiszerminőséget, és sajnos ez az élelmiszerminőség általánosan romlik, és ilyen értelemben az egészségi állapotra való befolyásolása, amely óriási, egyre rosszabb egészségi állapotot eredményez. Az egészséges általános helyzethez kapcsolódóan az orvosi statisztika azt mondja, hogy körülbelül a táplálkozás és az életmód az olyan 60-70%-ba határozza meg ennek a lehetőségnek a megvalósulását, és nem az egészségügyi intézményrendszer, és nem az orvosi beavatkozás, és nem ehhez kapcsolódó egyéb szempontok, hanem az életmód és a táplálkozás. Még természetesen a genetika benne van, de hát erről megint csak hosszabban lehet beszélni, és ebben viszonylag jól állunk magyarok, genetikailag egészen erős, keveredett nép vagyunk, és ilyen értelemben jó a heterózis effektus, tehát ez a népek országútja, ez ebben az esetben jót jelent az ellenálló képességünket tekintve. Na nézzük a környezet változásának néhány nagyon hosszú időtávban meglévő jeleit. Az agrártermelésnek az egyik meghatározója a talaj termékenysége, a talaj termőképessége. Tudom, hogy ez önöknek nagyon messze álló terület, de gondolják el, hogy ahhoz, hogy a legalapvetőbb élelmiszereket és takarmányokat, ami az állatokat pedig ellátjuk, az mindig a termőtalajhoz kapcsolódik. A kőzetek máladékai, a föld egyáltalán akkor lesz termőtalaj például, hogyha a humusztartalma, amely egy csodálatos, szerves komplex, meghatározza a morzsalékosságot, a tápanyag szolgáltató képességet, meghatározza azt, hogy a növény ne dőljön ki, sok mindent meghatároz, nem megyünk bele. Ennek a változását tessék megnézni az 1860-as legelső hiteles adatoktól kezdve, amit 100-nak vettem, micsoda változáson ment át, talán így látják.
Tehát a ideálisnak tekintett 10%-os humusztartalom már a 19. század ugye, után egy óriási csökkenés mutat, ez aztán elérkezik a 20. században még nagyobb változásnak, és itt vagyunk a 21. században, amikor ötöde ez a humusztartalom az kiinduló helyzethez. Még nem volt az úgynevezett iparszerű vegyszeres gazdálkodás. Azt Amerikában a két háború között találták ki, és a második világháború után jöttek át a műtrágyák, a vegyszerek, ahhoz kapcsolódó fajták, ennek ugye a legeklatánsabb mai legnagyobb veszélye a géntechnológiai módosított fajták. Tehát ez egy folyamat már előtte beindult, hiszen a korszakokat nézzük, a középkorban a magyar szürkemarha óriási exportja jelentette azt, hogy a nagyüzem, ami akkor is volt már, minden kis települést, főleg az Alföldön kiírtott, hogy sok legelője legyen, hogy a szürkemarhát meg tudja termelni. Ezekben az időszakban a kiegyezés utáni és az első világháborús előtte utáni időben pedig a kenyérgabona volt az abszolút iparszerűen termelt növény, és ennek áldoztak fel mindent. Tehát már elindult egy óriási talajtápanyag csökkenés, mert ezt nem lehetett visszapótolni. Pedig ekkor még rengeteg állatunk volt, sok istállótrágyánk, szervestrágyánk, volt vetésforgó, ezek tudom, hogy szakszavak, és nem biztos, hogy önök követni tudják, de még jól volt a gazdálkodás megszervezve. A maihoz képest különösen jól volt. Ennek ellenére ez a humusztartalom csökkenés ilyen drámaian bekövetkezett, és erre a végső löketet ez a vegyszeres, iparszerű mezőgazdaság, ami Nyugat-Európában épp úgy lezajlott, mint nálunk a elmúlt 40-50 évben, a szocialista időszakban, a TS-ekben és az állami gazdaságban. De tessék megnézni a vastartalom, mint az egyik fontos mikroelem a talajba, milyen mértékű csökkenést, ugyanezt, csak nem részletezem már az idő miatt, és az egyik legfontosabb kation, a méztartalomnak a csökkenése is drámai, ez a méztartalom megint csak a talaj termékenységét, termőképességét határozza meg. Ha most megnézzük, hogy a legutóbbi 80 évben a talaj erővisszapótlás, a szervestrágyák, amelyek nem csak istálló, hanem zöldtrágyát és minden egyebet jelentenek, egy hatalmas visszaesést hozott magával. A két háború közötti 5 tonna per év, ami azt jelenti, hogy 25%-át minden évben megtrágyázták, vagyis 4 évenként visszakerült a forgó, ez mai napra szinte nullára csökkent, tehát alig lehet, ehelyett a műtrágya növekedett és a szintetikus növényvédőszerek. Ezek a változások vezettek oda, hogy a növényekbe kiürülnek a táplálóanyagok, kiürülnek a kationok, főleg a kalcium, magnézium és bizonyos mikroelemek, ilyen például itt a növényeket, néhányat a szakirodalomból felsorolok, tessék megnézni a kalciumtartalmat, micsoda drámai csökkenést eredményezett, és ugyanígy a legfontosabb növényeink vastartalmának a csökkenése. Jól megjegyezhető, a második világháború előtt egy kiló burgonyába 110 mg elemi vas volt, most pedig 4-5 mg. És tessék a családba ismerősök között körbenézni, különösen a szőke, világos bőrű, szőkehajú gyermekek, unokák, felnőttek. Óriási az anémia, a vashiány. Óriási a főleg hölgyeknél a ciklikusság miatti vashiány. De hát az egyik okozója, hogy kiürült a talajból, az élő talajból a vas, mert a rablógazdálkodás, a tápanyag visszapótlás nem történik, csak az intenzív fajtákat nyomjuk, és ilyen értelemben tönkretesszük. Tehát a környezet láthatóan a talaj életet, a talaj tápanyag szolgáltató képességét rendkívül módon tönkretette. Hát burgonyát minden nap eszünk, és tésztaféléket, ugye itt a gabonákat, a kukorica képviseli, tessék megnézni a visszaesését. Tehát óriási a élelmiszerek ilyen értelmű tápanyag csökkenése.
Néhány vitaminra is utalok, itt a kationok mellett itt nem sikerült kijavítani, ez karotint jelent, csak egy gépelési hiba történt, tehát a karotin, mint az A-vitamin provitaminja, és további B3, B6 és folsabb vitaminoknak a kiürülését 900-as év, 60-as, 50-es évektől napjainkig drámaian lecsökkent a vitamintartalma, és a legfontosabb élelmiszereinknek a tejtől kezdve a gabonák, a tojás és a kukorica, mint gabona és a búza. Tehát látható, hogy egy óriási csökkenés van. Itt, és ez nem csak Magyarországra érvényes, ez érvényes Európára, itt egy összesített Észak-Amerikai Egyesült Államok beli adatokat sorolok fel, ahol zöldségek, gyümölcsök, állati termékeknek a 40-es évektől szintén napjainkig való makro- és mikroelemtartalom csökkenését mutatja meg, zöldségben, gyümölcsökben, húsokban, tehát állati termékekben, tejben óriási a csökkenés a kationokra, és a savas jellegű, egyedül itt a foszfor, az viszont növekedett, vagy stagnált. Tehát nagyon érdekes, hogy főleg a csontokban, a csontok állományát részrehozó kalcium-magnéziumban nagy a csökkenés, nátriumban, de a savas jellegű foszforban, ami a természet egyik legnagyobb károsítója, és az élelmiszereknek az egyik legnagyobb súlyos adalékanyaga, lásd a kólák tartósítószerei, azok szervetlen foszforsavval vannak tartósítva, óriási veszélyt jelent a szervezetünkre, de a környezetre is. Itt Európára vonatkozóan Bardos Zsuzsa, a Magyar Tudományos Akadémia doktorának a Egyesült Királyságra vonatkozó, most nem ismertetem az adatokat, Kanadára vonatkozó adatait látjuk, szintén a mostani iparszerű gazdálkodásra, és a teljes vitamin tartalom csökkenést, amit az USDA, mint a hivatalos amerikai mezőgazdasági minisztérium adott ki, drámai a csökkenés. Magyarul előállt egy táplálóanyag hiányos minőség nélküli élelmiszer termelés. Ez aztán azt jelenti, hogy amit eddig azt hittük, hogy egy-két alma, és felírta az orvos is, hogy igen, egyébként tessék vegyesen táplálkozni, sok gyümölcsöt, zöldséget, ma már, amit most képletesen mondva, egy alma elég volt valamilyen szintű ásványanyag vagy vitamincsökkenésre, most már 5 alma kell. Mert ötödére, negyedére visszaesett a mikroelem, a vitamin és a kation tartalma az élelmiszereknek. Nem is beszélve a Jordániából, meg ki tudja honnan behozott szörnyű paradicsmok, paprikák, mindenféle élelmiszer, ami aztán még ezt tovább növeli. Az egyik konkrét, hogy ez a talajleromlás minek is tulajdonítható, az az európai talaj pH értékhez kapcsolódóan egy környezet elsavanyosodásban is lemérhető. Ez a környezet elsavanyosodásnak, én itt szebben látom a színeket, ez a teljes észak-európai, körülbelül itt Magyarországnál van a válaszvonal. Északra óriási savas területek vannak, Anglia, Hollandia, Franciaország északi része, Németország és a teljes skandináv világ, és ez az elsavanyosodás azt eredményezi, és ezt mondjam magyarországi adatokkal is alátámasztom, hogy a kationokat kimossa az eső, jobban oldatba kerülnek a savas esőktől, a műtrágya foszforjától, a kommunális szennyvizek, amelyekben például a mosószer, amelynek foszfor a hatóanyaga, ezek a savasan ható anyagok hatására a magyar talajok pH értéke az elmúlt 30 évben a Tudományos Akadémia vizsgálata szerint 1,5 pH értékkel csökkent. Ezt ugye értik itt, gondolom, ilyen értelemben felkészült hallgatóság van. Tehát a 7-es semleges pH-hoz képest ugye itt 6-os, 4-es, 5-ös pH-k alakulnak ki.
egy magyarországi talajtérképet akartam mutatni. Magyarország talajainak 60%-án érvényesül ez az elsavanyosodás. Tehát ahol nincs elég kálcium a talajban, nincs elég magnézium, nincs elég vas. Na most az ott termelt növénybe sincs akkor, tehát az onnan termelt paprikában, barackban és a rajta élő állatoknak a húsában hiányos ezek a kationok. Ezek a kationok oda vezetnek, hogy ha ezt a fogyasztást még egy csomó eredetileg ismeretlen eredetű jordán, marokkói és mindenféle egyéb szörnyű termelési körülmények között termelt élelmiszerrel is megspékeljük, akkor oda vezet, hogy például Magyarországon a csontritkulás, és itt zárul a kör, amit mondtam, hogy a környezetet tönkretettük, a talajéletet, az élelmiszerünk kiürültek, ásványanyagokba, vitaminokba, mikroelemekbe, és ennek például nem csak a egyes krónikus betegségek, tehát az ellenálló képesség leromlása, az állandó éhségérzetnek a megléte, tehát fogyasztjuk ezeket a szörnyű gumi ételeket, táplálékokat, de közben mindig éhesek maradunk, és az állatok is nagyon furcsa módon viselkednek ilyenkor. De például a csontritkulásnak a igazi előidézője ez a táplálkozás. Az orvosstatisztikát hívom megint, a 60-as években Magyarországon olyan 110-120 ezer egy évre diagnosztizált oszteoporózis eset fordult elő, csontritkulás, ma pedig a tavaly előtti statisztika adatok szerint 1.200.000 érintett van csontritkulás, oszteoporózis alapján. Tessék a családba körbenézni, fáj a hát, furcsa törések vannak, izületi problémák. Nincs olyan család, amiben ne lennének ilyen jelzések, hogy valami a vázizomzatban, magyarul a kálcium, magnézium ellátásban, a vasellátásban, valami szörnyű probléma van. Nagyon sok orvos kongresszuson is részt vett, többször tartva előadásokat orvosoknak, főnővéreknek. Mindig kicsit értetlenül állok, hogy én agrármérnök miért tartsak előadást egy orvosi vagy egészségügyi karnak, és mindig mondják, hogy ezt a környezetváltozást, ezt például a kationok kiürülését, a talaj miatti táplálékromlást mondjam el, mert döbbenetes, hogy igazából például a csontritkulással foglalkozó szakemberek nem is mondják meg az okát, hogy miért 10-szereződött meg 30 év alatt a magyar csontritkulásig, és ahhoz kapcsolódó szörnyű combnyaktörések, szinte gerincösszeomlás, ugye szokták mondani, hogy hát egyszer meg kell halni. Hát igen, csak előtte, hogyha 10 évig gumiágyon kell élnie valakinek, mert a gerince összetört és összeomlott, és ha megmozdul, akkor bele fúródnak ezek a csontszilánkok a gerincvelőbe, és olyan fájdalmat érez, hogy azt mondja, hogy inkább halljak meg. Hát ez a 10 évet én nem nevezném szép életnek. De még sokáig lehet élni gumiágyon. Tehát óriási probléma ez, és az orvosok is értetlenül állnak, és ilyenkor én felteszem a kezem, igen, mert nem számoltok, hogy az agrárium, a környezet tönkretétele a fő okozója. Nem te tehetsz róla, ezzel foglalkozó orvosvezető, osztályvezető, hanem amit mi az élelmiszerekkel, a környezettel, például a kiürült kálciummal, vassal sajnos előidéztünk, meg 10-szereződött a csontritkulás előfordulása Magyarországon, és egész Európába, és meg 15-szörözött az USA-ba. Óriási, és ezzel együtt jár az a hihetetlen krónikus elhízottság, nem tudom, biztos láttak képeket, vagy voltak az Amerikai Egyesült Államokban, Kanadában, szörnyű az elhízottság állapota, különösen vidéki területeken. Van ugye egy menedzser réteg, aki fit és elegáns és jó szituált, de a vidék, az emberek, ahol csak kólát isznak és chipset fogyasztanak és minden szörnyűséget, azok az elhízottsággal mutatják azt, hogy valami tönkre van téve, és valami szörnyű változás következett be. Ezért tehát egyél jobbat, ha ez így fölmerül,
akkor az alapokat kell először megnézni, mi az, amit tönkretettünk mi, mohó ember a környezettel, mi az, amiben az élelmiszereinket, minőségét és egy minőségi éhezést idéztünk elő. Ezek az alapjai, hogy ezeken megállítsuk ezt a folyamatot, változtatni tudjunk ezen a folyamaton. Nagyon fontos, és a mai programban is benne van, hogy a nemzeti önellátás ilyen tekintetben alapvető, ilyen tekintetben a környezet kezelése és az agrárium minőség felé való terelése, a tömegtermelés helyett az ipari vegyszeres és géntechnológia mentes termelés felé terelése óriási jelentőségű. Ezért zárulhatott ez a kör, és ilyen értelemben önökre, mint fiatal generációra óriási feladat van, hogy merjenek dönteni, merjenek a polcról, amikor levesznek valami élelmiszert, vagy egy kört megítélnek, akkor kritikusan ítéljék meg, adják tovább ezeket a tapasztalatokat és ezeket a meghallott tudást. Ilyen értelemben lehet elindulni egy új, azt lehet mondani, az élelmiszer minőségi forradalmat, mert ha az tovább folytatódik, akkor ugye most egyelőre minket ez még jobban érint, ilyen értelemben Európa, sőt bizonyos krónikus betegségekben világ elsők vagyunk, a betegség, a halandóság tekintetében. Ilyen értelemben, hogyha a szaporodási problémáinkat is mellé vesszük, amely nagyon összefügg ezzel, akkor egyszerűen a magyarság fennmaradásának egyik kulcskérdése, hogy ez megállítódjon, és a minőség, az élelmiszer minőség és a környezet állapotának a romlásának a megállítása megtörténjen. Hát ehhez kívánok és kérek szövetséget, és kérem, hogy próbáljanak ezen elgondolkozni, és remélem, hogy ilyen értelemben talán elindítottunk, és ilyen értelemben nagyon jó ez a rendezvény, mert elindít valamit. Köszönöm, hogy meghallgattak.